Úgy kezdem, hogy mindig is olyan 5-6 gyereket szerettünk volna a férjemmel, és hát rögtön az elején házasságkötés után bele is vágtunk a projektbe, és viszonylag hamar jött a nagylányom. A várandóság az olyan viszonylag komplikációmentesen telt, éppen hozta a megfelelő méreteket a lányom, minden rendben volt. Majd elérkezett a 39. hét, amikor is 3 óra körül elindultak ilyen keményedések, amit ugye nem tudtam hova tenni, első baba. Éjszaka próbáltam pihenni, de akkor sem múltak el, és beültem egy kádvízbe ösztönösen, ami emlékszem is, hogy nagyon jót tett. Olyan 7 óra fele, reggel 7 óra fele éreztem azt, hogy na most már ez már gyanús, hogy sehova se tart, inkább erősödik, és akkor bementünk a kórházba. Ott ugye a szokásos protokoll, akkor még volt fogadott szülésznőm, és megnézett, akkor voltam 3 újnyi, akkor csak nem hiába történt ez az előbbi pár óra, és akkor már ment tovább a protokoll, hogy borotválás, beöntés, előkészítés, stb. És akkor utána mentünk egy ilyen hátsó kis szobába, ahol egy vízszintes ágy volt, tehát az volt a szülőszoba, vagy vajudó szülőszoba egyben. Jött egy orvos, aki nem a saját orvosom volt, hanem egy ügyeletes orvos, és burkot repesztett. Most kiderült, hogy a magzatvíz az már mekóniumos volt. Ettől függetlenül nem történt semmilyen beavatkozás, vagy bármi dolog. Ment tovább a szülés folyamatosan. Még annyit mondanék hozzá, hogy a szülésznőm azt mondta, hogy szerinte ide nem kell infúzió, tehát nem kaptam végül oxitocint, aminek én azért utólag így örülök. Tehát ezen csodálkoztam is, amilyen történeteket hallva, hogy hát mindig szoktak adni, de akkor én ott valamiért nem kaptam. Jöttek lassan a tolófájások, így jó erősen. De ugyanakkor valamiért azt éreztem, hogy úgy nem merek úgy nyomni, és nyomtam is, de nem is. Tehát ez ilyen kettősség volt bennem, hogy nyomok, de igazából nem merek nyomni. És akkor az orvos gyakorlatilag csinált egy gátmetszést, és fogta és kinyomta a hasamból. Ez akkor olyan teljesen lazának tűnt, hát ez így működik, minden egybe van, kerek, totál jó, minden. Megszületett a lányom, oda ott a kis lábam között ott ellátták, elvágták a köldökzsinort, és utána el is vitték fürdetni, meg megmérni, gondolom. Fogalmam se volt sajnos, hogy mi volt vele, de nagyon nehezményezte ezt a megszületést, hallottam folyamatosan. Amikor az orvos elkezdte összevarni a gátmetszést, így mondom, akkor az nekem iszonyatosan fájt. És én 3-4 órán keresztül üvöltöttem, mint a sakál, és ez engem annyira traumatizált, hogy most is jönnek a könnyeim. – 18 éve történt ez a dolog. Annyira traumatizált, hogy még most nem dolgoztam. És elvileg kaptam az orvostól egy injekciót, tehát próbálták ott elérzésteleníteni, de nem nagyon ment. És akkor a férjem is ezt így a sarokból végighallgatta, erre nagyon nem voltunk felkészülve. Hozták oda a lányomat, amikor vartak össze, és hát nem tudtam vele foglalkozni. És ez a mai napig érződik a vele való viszonyomon, hogy nem tudtam ott lenni az első pillanatokban vele, úgy, ahogy szerettem volna. Utána nagyon sokáig nem jöttem helyre, tehát így főleg lelkileg, fizikailag, hát nagyon fájt az ülés, meg nagyon be volt tagadva a helye, és hónapokig tartott, mire így érzelmileg ebből a sok okozta bénultságból ki tudtam jönni, hát nagyon-nagyon sok idő. Úgyhogy hát ez volt az első traumatikusnak nevezett szülésem. Úgy voltunk vele, a férjemmel, hogy ha egyszer becsap a mennykő, akkor hátra többször már nem fog, és belevágtunk a kistesó projektbe, és
Viszonylag hamar össze is jött a tesó, de történt egy változás, mert leköltöztünk Debrecenbe. És a tesó már itt született. Hát röviden és tömören így a második, harmadik, negyedik szülésemről sokkal barátságosabb, sokkal anyaközpontúbb volt. Volt egy fogadott orvosom, aki mérhetetlenül tisztelettel és alázattal viszonyult a nőkhöz, és ezt éreztem is akkor, és ott és akkor, még a gátmetszés és minden ellenére is teljes biztonságban érezhettem magam. Volt fogadott szülésznőm is. Ezek a szülések már kvázi jóknak mondhatók voltak. Aztán történt egy pár év, így kihagyás, így a 4 nagy gyermekem így följebb nőtt egy kicsit, és arra gondoltunk, hogy még szeretnénk babát. Meg a körülmények is úgy alakultak, hogy lehetett. De hogy akkor most hogy legyen a szülés? Most ezek után eltelt ennyi év, én is idősebb lettem, okosabb lettem, remélem, érettebb lettem, és hát már nem azt szerettem volna, valami más szerettem volna, nem azt, amit eddig. Meg ugyanakkor az is benne volt a történetben, hogy a fogadott orvosom nyugdíjba ment. És az egyik barátnőm mesélt nekem az otthon szüléséről, és bennem meg megmozdult valami, hogy hát ha lehet, hogy ez nekem is jó lenne. De azért kicsit úgy küzdöttem vele az elején, mert hozzá voltam szokva, hogy nekem jó kislány, megmondják, hogy mit kell csinálni, majd akkor szépen én megcsinálom, ugye, mint menetrendszerűen, protokollszerűen én majd beleillek a protokollba, és ott nem lesz semmi gond. Hát ahogy azt szerettem volna az első szülésemnél is. És akkor, mivel annyi minden impulzus ért engem, így a barátnőmnek az elmesélése, ami hát ugye a szívemet nagyon megdobogtatta, hogy megkérdeztem, hogy akkor ez hogy működik. És akkor adott nekem információt, rendelet, bába, akinél ő is szült, és elkezdtünk készülni a férjemmel. Először megnéztük a rendeletet, hogy nem záródunk-e ki valami miatt, és utána meg elmentünk egy bábai szülés felkészítőre. Na, puff, ég és föld. Tehát, mint hogy egy másik dimenzióban lennék körülbelül. Annyira másképp meséltek a szülésről, a bába is, meg ott egy dúla tartotta még. Egyszerűen azt éreztem, hogy eddig 4 szülésen vagyok túl, és még mindig rengeteg dolgot lehet itt tanulni, rengeteg dolog, amitől ez az én szülésem lesz, és nem a kórházé. Tehát nem ők csinálják helyettem, pedig én csinálom, hanem valóban én csinálom végig. És az elején még kicsit meg is ijedtem ettől a gondolattól, de hogy nagyon vonzott. Majd végül a betöltött 40. héten, az 5. napon már éreztem, hogy elkezdenek jönni a fájások. Ez egy péntek este volt, és figyelgettem, hogy na most rendszereződik-e. És akkor a gyerekeket szépen elvitte a férjem a nagymamához, és eltelt még 1-2 óra, és éreztem, hogy most már úgy sinen vagyok, és beszéltünk, és elindultak a bábák, és le is értek olyan 10:30 körül. És akkor megvizsgáltak, mondták, hogy jó, feküdjünk le, akkor pihenjünk, feküdjünk le aludni, és az éjszakát végül úgy csináltam végig, hogy végigvajudtam, de közben pihentem. És vagy az olyan komfortosnak tűnt, hogy van egy kis nyugi, de itt vannak a bábák, és ugye dolgoztam föl azt, hogy most én nem megyek be a kórházba, és hogy ez milyen más és érdekes. 8 óra körül végül volt egy ilyen magzat szívhangvizsgálat, és akkor a férjemmel kimentünk az udvarra sétálni. A férjem az nagyon jó kis dúlaként közreműködött, mert mindig nyomta a derekamat, amikor kértem. Utána kezdődött az, hogy így jobban beerősödtek a fájások. Így már így a másik bábám is jött és masszírozta a derekamat, és azt éreztem, hogy most már úgy jó lenne bemenni a vízbe, mert hogy vízben szülést terveztünk. Gyorsan összekapták a medencét a férjem meg az egyik bába, és akkor belementem a vízbe, és így hihetetlen lelazulás,
És úgy kerestem a helyemet, de úgy hamar megtaláltam. Aztán mondta a bábám, hogy még ne rögtön 4 kézláb vajudjak, hanem először érdemes kicsit hátradőlve, és ezt utólag elmondta, hogy látta rajtam, hogy még valami nem olyan jó. De ugyanakkor ez nem olyan volt, mint egy kórházban, hogy így irányítanak, vagy hogy megmondják, hogy mit csináljál, így csináljad, úgy csináljad, hanem hogy egy ilyen szelíd, ilyen javaslat inkább. Tényleg jobb lett utána, így beilleszkedett, gondolom, a baba is rendesen, majd akkor mondta a bábám, hogy na most akkor már lehet 4 kézlábra menni, és akkor onnan jól bedurvultak a tolófájások, így jó erőteljesen. Nehezen mozdult a baba, majd az egyik tolófájásnál hirtelen az egész baba úgy, ahogy van, kiesett. Vagy hát én úgy érdekeltem, hogy így kirepült, és elkapta a bábám, majd odaadta, és hát el is sírtuk magunkat a férjemmel, mert ez egy hihetetlen pillanat volt, hogy nem zavart senki, semmi, ott vagyunk egy intim környezetben, ott a babánk, megcsináltam. És akkor ezt azzal tudom tetőzni, hogy mondta a bábám, hogy ez a baba a bal karjával együtt jött ki. És később, amikor a gátat néztük, hogy lett-e valami sérülés, és mint kiderült, egy pici felszíni sérülés, és amikor ezt meghallottam, hogy 4 gátmetszés után egy pici felszíni sérülés bal karral együtt, hát igen, itt egy Supergirl robbant ki. Hát azt hittem, hogy nem hiszem el. Tehát, hogy ennyire bölcs a szervezet, hogy ilyen hátrányokkal, vagy hogy ilyen, nem is tudom, ilyen előélettel így meg tudta oldani ezt az egészet. Tehát így oda voltam meg vissza. Mondtam is rögtön, miután a kanapéra kimentünk, hogy de most nem vagyok annyira megviselve, mint a kórházi szülések után, hogy ez miért van. Mint hogyha, hát nem az, hogy mi sem történt volna, de hogy ilyen teljesen ilyen lazán, és nem tudom, mintha otthon lennék, tehát, hogy így csak mondták, hogy igen, ez pont ezért van, mert hogy otthon vagyok, nem idegen a környezet, nem kell úgy alkalmazkodni, nem kell megfelelni, és de azért vigyázzak magamra, hogy ne terheljem túl magam, de hogy ez ezért van. És hát azóta is a kislányommal a kapcsolatom az sokkal másabb, közvetlenebb, mint hogyha így helyre rakott volna bennem valamit, és nem véletlenül mondták a szülésfelkészítőn is, hogy egy jó szülés, ilyen szülés, az 7 év pszichoterápia, mert annyira helyre tudja tenni a dolgokat. Aztán múlt év novemberben beköszöntött a kicsi lányom, vagy pici lányom, aki most 2 hónapos, és hát őt is mindenképpen otthon szerettem volna szülni ezek után. És elég nagy elvárásaim is voltak, hogy most már az előzőnél alább, ha lehet, akkor ne hagyjuk, mert ez annyira volt egy íve a szüléseimnek, hogy az ilyen tudattalan, mindenkinek megfelelő kislányból voltak gyógyító momentumok, ugye, de hogy így egy íve volt annak, hogy a végén eljutok egy teljesen olyan szüléshez, ahol tényleg én irányítottam is, és én hoztam a világra a gyerekemet, és nem helyettem dolgoztak. Csak segítettek, de azt viszont rengeteget. Volt megint egy ilyen epizód, amikor úgy tűnt, hogy elindulnak a fájások, de aztán megint belassultak. Mondom, jó, hát akkor most nem tudom, hogy ebből mi lesz. Majd olyan 1:45-kor egy jó éles, erős fájás ébresztett föl, és akkor tudtam, hogy azért ez most már azért folyamatban van, indul. És felkeltettük a dúlámat, ami így hihetetlenül jó volt, hogy minden pillanatban ott volt mellettem. Hát olyan 5 óra körül éreztem, hogy most már ezek elég erősek, és hogy most már be kellene menni a medencébe. Így akkor a dúlám meg a férjem összerakták a medencét. Ott érdekes módon megszűntek a fájdalmak, így jó hosszú ideig, vagy 20 percig legalább nem történt úgy effektíve semmi, így annyira ellazultam, meg annyira jó volt így a vízben. Mondtam is már a bábáknak, hogy hát én pihenek és hálás is vagyok, de lassan jó lenne túl lenni ezen a szakaszon. Mondták, hogy bólogattak, hogy hát igen. Majd azt is mondták később, hogy hát ugye nekem kell megugrani azt a lépcsőfokot, hogy előre menjen a folyamat.
És az azért volt nekem furcsa, most tényleg nem mondtak egy hangot sem, hogy én most mit csináljak, hogy csináljak, tehát még csak annyit sem, mint az előző otthonszülésemnél, vártak, kész. És akkor, hát jó, akkor én próbálkoztam 4 kézláb, vagy legalább 15-20 alkalommal éreztem, hogy megindulna valami, de úgy nem ment semmi. Nem indult meg, nem is repett meg a burok, mint utóbb kiderült. És akkor megfordultam, így hátradőltem, puff, akkor erős fájás vett rajtam erőt, hogy akkor ez nem lesz jó, gyorsan vissza akarok fordulni. De aztán nem tudtam visszafordulni, mert olyan erős lett a fájás, hogy csak fél oldalig jutottam, de vissza már nem tudtam fordulni. És hát kiderült, hogy valószínűleg a baba így gondolta, vagy így helyezkedtek a dolgok, hogy így tudott kijönni. És hát akkor az már nagyon durva extra tolófájások voltak, ez a háton, hát félig háton ez olyan nagyon-nagyon erős. És akkor már mondtam mindent, hogy de hát most nekem nagyon fáj, és hogy ez így nem jó, ez így sehogy se lesz jó. És hogy csak egy biztatás, hogy itt masszíroznak, ugye 3 nő, amikor a 3 nőnek az ereje fog és tart, és ez valami hihetetlen. Tehát egyik a kezemet fogta, a másik innen masszírozott, a harmadik meg a gátamat védte, tehát hogy de ezt nem is lehet visszaadni szavakban, mert annyira azt éreztem, hogy én csinálom, de hihetetlen erős hátszéllel, nagy erős segítséggel, és nem az, hogy így visszanyomnak, hogy így csináljam, vagy úgy csináljam, hanem hogy akkor most történjen, aminek történnie kell, és ők meg ott vannak és segítenek. Tehát ez nehéz így megfogalmazni, de az érzés az valami hihetetlenül nagy erőt adott, meg nagy ívet kapott ez az egész szüléstörténeteim, hogy ezt én csináltam, és ezt senki nem mondja meg, hogy mit csináljak, és hogy csináljam. És megvárták azt, hogy én felkészüljek, azt, hogy én érezzem azt, hogy mikor van annak az ideje, hogy történjen valami. A szakmaiság is megvolt, hogy a szívhangot nézték, figyelték folyamatosan, egy pillanatnyi kihagyás nem volt, hogy nem figyelnek rám. Tehát és nem bántóan, hanem olyan szeretetteljes figyelemmel, az a nyitott figyelem, amikor nem az elvárás van, hogy történjen valami, hanem úgy figyelem, és annyira jó volt ez a része. Annak ellenére, hogy kicsit kényelmetlenül éreztem magam ebben a pozícióban, így ez valahogy hogy egy ilyen kerek egész volt. És akkor hát ilyen tapasztalatom se volt még, hogy amikor nagy nehezen megszületett a feje a Rozikának, akkor megsimogattam. És hogy ez akkora erőt adott nekem, mert ilyen még soha nem volt, még az előző otthonszülésnél sem úgy alakult, hogy akkor itt van már félig a pici, most mi lesz? És elkezdett rögtön fordulni, ami szintén érdekes volt, mert azt se láttam még soha, hogy a babák ezt hogy csinálják, hogy akkor, vagy hogy történik ez, hogy akkor elkezd fordulni, és utána már pillanatok alatt kín volt, és megkaptam, és a kis kincsem föltápászkodott, és rám nézett. És hát azt hittem, hogy megzabálom, hogy olyan kis tündér volt, hogy rám néz a kicsim. És ez még emelte a tétet, hogy ilyen élményem sem volt még, hogy ez valami gyönyörű, hihetetlen, hogy ő tudja, hogy mit kell csinálni, és akkor itt vagyok, én vagyok, tehát ez így nagyon-nagyon hihetetlen volt. Azt éreztem, hogy tényleg egy ilyen naív kislányból egy magabiztos nővé váltam, magabiztos anyává váltam, és ez annak köszönhető, hogy a legutolsó szülésemnél én megkaptam azt a teljes élményt, hogy azt éreztem, hogy ebben a szülésben kimondottan én irányítok, és senki más.